Sörösszünk egyet. De, az a kuka már szarrá ment. Na, Zolika, figyelj, így kell felbeli. Na, csináld. Csináld! Ja, jó. Ez a nekem való. Na, várjál. Hello. Üssed! Na. Várjatok, segítek Kádárnak. Segítsünk Kádárnak. Adjad már! Várjál! Kádár sokkal nehezebb, mint Bogi. Na, gyere! Na, küld meg! Ez nem én voltam! Adjatok! Te Bogi, állítsd már fel! Jó, hogy én beállom a tetteimet, a gyertek! Na, Kádár, Na, vegyük! Hallod, Zsob, felülök én a másik végére, elrepülsz. Na, lássuk. Na, fel nem ülök én oda. Na, repítsed. Ülj már rá! Tiszta pszichó. Hallod, pszichobanda. Na, repítsd meg Zsófit. Segítek Izának. Azt a szomat nem. Megyek! Béna. Na, mi van teátok? Nem. Hagyjál már. Nem te vagy a csajom? Senki sem. Azt felvettem. De azt küldöd. Ja. A dzsungelember! Hello. Küld meg. Bazzeg. A dzsungel embere! Te varom. Na. Majd holnap megküldöd. Ja, amúgy Nekem most most küld már letelék kell, mert iszogatom. A dzsungelasszony! Ne, Krisztasszony. Jó. Basszony, még olyat is kéne ma mosni. Hát mossál! Nekem is kell ma. Hát akkor... Na, felborítom a kukátot. Mikor ránéz a telefon, úgy bekoncsítasz. Én akarom! Menj innen! Várjál! Izéljük meg! Várjál, Bogi, várjál! Izétek meg! Engem hagyjatok békén. Átítsátok már fel, Iza, vállalt fel a sorsot. Nem vállalom. Iza! Helyezd a virágzékon! Na.